volt, hanem hogy második nyelv, ilyen nem az elvégzetet, az egyik napot közlünk volt, három lábú asztal lenne a térvévünket, amely sokféleség az ő szavaiból egy személyben is megnyilvánul. Azt kérdeztük, miért tartja fontosnak, hogy angolul tanuljon. Azt mondta, először is a három lábú asztalunk harc. Azt szeretném megkérdezni, hogy hogy jött az ötlet a sikeretekkel való foglalkozás az idegen nyelvvel? Igazából ezt a tanítványainknak köszönhetem. Volt több olyan szakdolgozó, akik ahol a kérdéssel fordultak hozzám, hogy írhatnák a szakdolgozatokat sikeretekkel tanulókból. Kárpáti Dorottya volt az első, de Ákine Bajka és a második, és őt követték aztán még néhányan. A eljöttési vizsgálatnál azt tapasztaltam, hogy a 100 lehetséges jó válaszból összesen 23 jó válasz született. Két fő volt az, aki eljött a 40%-ot. Tehát a célnyelvi megnyilatkozás. A szakmai vezetője koordinátor, hogy évről évre témacsoportja. A legfontosabb feladatuk a jegy... Igazából jó inkább országokban ilyen gyűjtések már történtek. Ezek alapján ugye ez a tapasztalat él mindenki számára hozzáférhető, hogy mi minden befolyásolhatja azt, hogy mennyire lesz sikeres a jegy... Az előadásom címe a magyar jelnyelv kongresszus, ahol siket jelnyelvi siketiskola van, ezért hétféle nyelv embereket ez egy kiváló.
akkor ha azt mondják, hogy a jelnyelben túl fontos a szám. Jó napot kívánok, dr. Csetneki Ildikó. Kérdést szeretnék önnek föltenni. Hogy merült fel ennek az ötlete, hogy egy ilyen konferenciát szervezzenek? Az egyetemünkben 2002 óta vannak hallgatók, akik jelnyelvet tanulnak, és 2009-ben lett egy szerződésünk a Sinosszal. A Sinosz segíti ezeket a képzéseinket, javasolta új képzések beindítását, és az ott folytatott tárgyalások során jutott eszükbe az a gondolat, hogy milyen jó lenne jobban megismerni több embernek is a jelnyelvet, és erről egy konferenciát szervezni. Ez 2009-ben volt. A negyedik osztályban kötelezően említ az idő. A média. Amikor erre rájöttem, mindent elmagyarázni, mindent, tárgyakat, élőlényeket. Hogy mindenki tudjon róla, hogy vannak különböző izmusok, ugye? Szexizmus. Egyformán működik a kommunikációban. A siketek, hogy a siketvilág erős. Mindenkit sok szeretettel, Herbst Robert vagyok, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem, nappali tagozat.
Ezt a példát még magyarra is majdnem lehetetlen lefordítani, de Vecseri ezt brilliánsan oldotta meg. Elveszítheti a fonalat, hiszen egy részben... Tehát, hogyha a második oszlopot